járatlan hegyeken túl történt. Az erdő mélyén, Keresdvára mellett, a Ventjenberg-hegy sötét szakadékában egy fene pattanyázott. Hogy el ne pusztítsa a vidéket, minden héten egy embert kellett odavetni neki. Ám messzi földről jött egy harcos, aki legyőzte a bestiát. Nem karddal vagy kopjával. Szöggyel kivert almát dobott neki, mely megakadt a szörnyetek torkán. Nem mese. Innen indulunk, innen szép győzni. Megkeresett Bethlen Ágnes asszony, megkérdezte, hogy a Szent Ferenc Alapítvány nem vállalja át Kerezsi várkastélyt, hogy itt gyermekvédelmi, vagy valamilyen más tevékenységet indítsunk be. Elsősorban megnézte, hogy Keresd, hát egy 300 lelkes kis falu, előregedett lakossággal, kicsit meg is ijedtem. Aztán mégis rámentem a keresdi várkastély honlapjára, csodálkozva láttam, hogy ilyen szép műemléképület van ebben a völgyben. Kommunista időben olyan féreső helyen volt, és tényleg nagyon kevés embernek van tudomása arról, hogy ilyen kis ékszer van ebben a zárt völgyben. A főúttól 10 kilométerre, falu végén, dombtetőn, itt áll ez a csendes ősi kastély. Nagyapám maradt Keresden, semmi fegyver, semmilyenféle nem volt mivel védje, csak a saját életével. Nem arisztokratáknak neveltek, hanem munkára. És nagyon-nagyon sok ismeretre. Nekem amiatt, hogy én megnyomorodtam, amiatt sokkal-sokkal több jutott az életből, mint másra. Ez a furcsa, hogy nem hogy kevesebb, mert tényleg kevesebb jutott, de valamilyen módon sokkal több. Mert én rászorultam az emberekre, és olyan kapcsolatot kellett tartsak az emberekkel, ha tetszik, hanem, hogy közösbe éltünk. Lelkileg igen, többet kapott. Igen. Mózsikám, gyere! Az ágyhoz kötött grófnőt Erdélyben, Marosvásárhelyi otthonában keressük fel. A ház zsúfolásig telt a legváltozatosabb kincsekkel, a grófnő híres gyűjteményével. Bethlen Anikó ágyából irányít minden hadműveletet, amely a múlt visszaszerzését tűzte ki célul.
Több évtizede küzd Keresd szétrabolt várkastélyáért és a Betlenekért. Nekem a gyerekkorom Észak-Erdélybe folyt. Sokat futtunk falun, mezőmadarason, és akkor szakadt véget, amikor 1944. augusztus 23-án a románok úgymond megkapták Észak-Erdélyt. Minden éjjel betörtek, és akkor minket kiszedtek az ágyainkból, és kimentünk lovaskocsival az erdőbe. És mikor jött az úgynevezett csepütelefon, hogy visszaverték őket, akkor hazamentünk. Szeptember legvégén elindultunk. Ám anyjának volt egy olyan kocsia, mint amilyen Pesten a várban van, és viszi a turistákat ide-oda. Rengeteg ember folyam közepette, arra szóltunk előre. És valamelyik bihari faluba, nem emlékszem a nevére, ott muszáj volt egy idegen, nagyon szép házba bekopogtassunk, és azt mondta apám, hogy Erdélyből jöttünk, és nincs hol megszálljunk, és hogy kapunk szállást. Az asszony azt mondta, hogy a férjem a fronton van, én koldus erdélyi menekülteket, ott voltam Sarloton, nem fogadok be a házamba. Azt mondta az asszony, hogy sátorféleséget építsenek be a kertbe, akkor már hideg őszi este volt, és a kicsi húgom agyhártyagyulladást kapott. Anyám másnap elment a helybeli orvoshoz, és a doktor azt mondta, hogy jobb lenne, ha nem maradna meg, mert sosem lesz épeszű. A keresdi várkastély ura nem menekült. Hogy megvédje a család 800 éves örökségét, Bethlen Bálint gróf otthon maradt, mert a fenevad újra ott ólálkodott a környéken. Keresdre nem könnyű eljutni, a dél-erdélyi falu szinte rajta sincs a térképeken. Keresdet, amint a név is utasít, meg kell találni. Ám a Bethlennek rejtőzködő várkastélyához vezető utak valójában kivezetnek az értelemből. Gyulafehérvár után Tövisnél letérünk a szeszélyesen kanyargó Kisküküllő völgyébe, amely nem csak festői táj, de a köddé váló kisebbségek rejtekhelye is. Az Erdélyt felhagyó, kitelepült szászok falvai szemléletesen megmutatják, mit jelent, ha már a szórványlétnek is vége. Gyülekezetüket vesztett erődtemplomok, elhagyott, gazzal benőtt temetők, az évszázadok alatt felhalmozott javakat felélő telepesek uralják a termékeny küküllői tájat. De megmaradt egy kis sziget, ahová most kitérőt teszünk, mert ez a hely a szórványmagyarság és a Bethlenek ősi szigete. Bethlen Szent Miklós, különc falu, különc történelemmel a Kisküküllő jobb partján. Szűk kétharmada még mindig magyar nemzetiségű, míg a szászoktól mentesített környezete román és cigány többségű. E mély szórványban áll egy kastély, amely a Bethlen család jelképe. Megtestesíti mindazt, amit a főnemesek 900 év alatt Erdélynek és a magyarságnak jelentettek. A kastély az egyik leghíresebb Bethlen, az emlékíró és építész forradalmár Miklós műalkotása. Az Erdélyért buzgolkodó államférfi a 17. században megújította a nemesi várépítészetet, könnyed, vendégszerető lakot emelve a Küküllőnél. Amikor ez a lak a zsidvei állami gazdaság tulajdonába került, a falak közé új világ telepedett.
Működött itt TS-iroda, óvoda, börtön, mészárszék és pezsgőérlelő üzem, és a kifinomult bethleni szellemnek leáldozott. Pedig a Bethlenek története nem más, mint Magyarország és Erdély történelme. Váraikkal, adományaikból épült templomaikkal, diplomáciai, kormányzati és haditenteikkel sok száz évre meghatározzák tájak és korok arculatát. A legenda szerint Szent István húgától származó famíliáról a 12. századból van az első írásos adat, és a Szent Miklósi kastély építésekor már a legnagyobb erdélyi főnemesekkel, a bánfiakkal, hallerekkel, keményekkel, telekiekkel egyenrangúak. Keresdvára az egyik legősibb fészkük. A család ad fejedelmeket, nagy államférfiakat, katonákat. S a 20. században kormánybiztost, Bethlen Bélát, aki menti a menthetetlent a visszatért Észak-Erdélyben. És ad a család miniszterelnököt, Bethlen Istvánt, aki kivezeti az országot a trianoni káoszból, és akit elhurcol a szovjet hadsereg, és a moszkvai Butirszkaja börtönben hal meg 1946-ban, lezárva a család utolsó jelentős korszakát. Áldozatvállalás közösségért, gyülekezetért, hazáért. Társadalmi küldetéstudat és becsület minden áron. Ezt a bethleni szellemet hirdeti ma is a Szent Miklósi kastély, még romjaiban is, magára hagyottan és teleszemetelve, de bezárt kapuja fölött a legyőzött kígyóval. És akkor mentünk tovább Gödöllőig. Pár nap múlva a nagynéném átvitt minket Budára, és ott a Rózsadom tetejére vittek, mert Bánfitani bácsinak ott volt egy nagyon szép, nagy kertje, nagy háza, és ottan aztán elszállásoltak minket. Körülbelül egy évet voltunk Pesten, és tavasszal olyan öröm volt szedni az eperfának a gyümölcsét, mert nagyon kevés étel jutott nekünk. Bepakoltak minket, felpakoltak be az állomásra, és ott egy marha vagóba kaptuk a vagón felét. 2 hétig mentünk lovaskocsival Pest felé, és 2 hétig jöttünk hazafelé. Egy fiatal asszony nagyon beteg volt. Minden elfájt. Anyámnak nem szóltam egy mukkot sem, és nekem nagyon fájt a fejem, nagyon sokszor. Tudtam, hogy nincs, hogy segítsek. Ha étel nincs, akkor hogy legyen gyógyszer? A vagonban a 7 éves Anikó és mindhárom lánytestvére megbetegedett. Orvos édesanyjuk semmit sem tehetett. Így értek haza Marosvásárhelyre. A szüleim próbáltak egy életet építeni, pedig játszottunk lenn az udvaron. Egyszer megint rám jött az izzatos fejfájás, felmentem az emeletre, és azt mondtam ott a család segítségének, hogy én muszáj lefeküdjek, annyira fáj a fejem. És hogy mennyit aludtam, nem tudom. Azt se tudom, hogy mikor értem magamhoz. Nem tudtam egy icipicit sem mozdulni. Sem a fejemet, sem a kezemet, sem. És felém voltak hajolva mindenki, aki ott volt. Apám, anyám, nagyanyám. Októberben kiültetett anyám egy karosszékbe, és teledjünk be a karosszéket párnákkal, hogy nehogy kiesse. Kiderült, hogy én megkaptam a gyermekbénulást. Ott a vagonban, hogy jöttünk hazafelé. És arra igazából nincs gyógyszer. Csak rögtön kell mozgatni. Azt, aki azt megkapta volt. Jaj, mennyi fájdalmon mentem keresztül. Kijöttem ide, és néhány kollégával, építéssel imádkoztunk, és úgy éreztük, hogy a Bethlen család bennünk bízik, akkor mi is bízhatnánk magunkba jobban, és Istenbe is, a gondviselő Istenbe is. És azért végül is igen mondunk a felkérésre, és elkezdtük körüljárni a gondolatot, hogy milyen lenne, hogyha tényleg a Szent Ferenc Alapítvány nevelősi, képzési központot indítana be ebbe az épületbe.
lépésről lépésre, hát ilyen ferences egyszerűséggel, de történelmi hitelességet minden tiszteletbe tartva felújítani az épületet. Az épület szépségén túl nekem ennek a helynek a atmoszférája is úgy megfogott. Annyi jóság, csendesség, békesség árad ezekből a fákból, falakból, ebből a környezetből. Én azt gondolom, hogy tényleg ez egy igen-igen alkalmas hely arra, hogy az ember elcsendesedjen és meditáljon. Apám persze kiment Madarasra, próbálta összeszedni a gazdaságot, anyám is ki kellett menjen vele. A sok könyvük közül jó sokat megkaptak félig elégve. A bútorok közül az nem kellett senkinek sem, meg nem volt praktikus a falusiaknak. Keresd várkastélya rosszabbul járt a mezőmadarasi Bethlen birtoknál. 600 éves örökségét 4 nap alatt prédálta fel a falu népe és a pártfosztogatói. Bethlen Bálint grófot, aki ott maradt, hogy védje Keresdet, elhurcolták a Havasalföldre. Hogy nem a Brassó melletti gyűjtőtáborba vitték, hanem Szirguzsió az jó messze van, és hogy minél távolabb kerüljön. Földön aludtak, ilyen takarósaféle nem volt. A zsilvásárhelyi koncentrációs táborba magyar főurak, tisztviselők és lapszerkesztők, lelkészek és tanárok kerültek, akik a magyarság megszervezői lehettek volna a világháború után. De a magyar elitnek esélyt sem adott az új román hatalom. 7 hónapig volt nagyapám ott, és akkor engedték el, és bizony súlyos aszmát kapott. És megírt az utolsó végrendeletét januárban, 46 januárjában, napról gyengében volt. 46. május 20-án meghalt Segesváron. A havasalföldi láger megölte Keresd urát. A grófot, aki a bécsi döntés után sem mozdult a román kézen maradt faluból, és aki azért harcolt, hogy engedményeket csikarjon ki a magyar kisebbségnek. A keresdi vár alatt a családi kriptában temették el Bethlen Bálintot, 100 ott nyugvó őse mellé. De a vár már ostrom alatt állt. 49-ben, amikor végleg elvették Keresdet, akkor mi történt? Keresdet és Madarast. És Madarast. Mi történt a kastéllyal? 4 napig ürítették. Egyetlen egy szolgáló eljött hozzánk, és ő mondta. Társzekerekkel, teherautókkal hordták, amit lehetett hordani, elvinni Keresdről. De kik hordták? Hát kik? És ezek paraszt emberek voltak, vagy városi, vagy román tisztviselők, kik voltak? Is. Minden felkavarodott, összekavarodott. Magyarok is voltak ezek között? Biztos. És volt egy nagy könyvtár. Egyetlen könyvet hozott el apám. Bethlen Farkas írt az 1600 vége felé az addigi történelmet. Nem tudom, hogy maradt meg. De nem ilyen állapotban, hanem aztán beköttettük. És azért van egy könyvkötő műhelyem. Azt mondom, Marcik, hogy ez mi volt? A csatornán? Erkélynek a... Erkély. Igen. És melyik család? Állítólag Gernyeszegi. Tehát 1696-ból Gernyeszegen már a telekiek a tulajdonosok. De lehet, hogy a felesége iniciáli. A rongálás nyoma itt is meg van hajolva. Valószínűleg, hogy kalapáccsal kiüthették, és gyorsan valaki elhozta. Szétvertek egy régi erkélynek a kovácsoltvas 17. századi részét. Itt van még néhány szép darab, amit Bethleni fotó vettünk, de nincs köze a Bethlen családhoz. Csak egy évszámos mozsár. Itt van például 1688-as erdélyi mozsár. Az úgynevezett delfines fülű mozsarak, ezek jellemzően erdélyi termékeknek vannak számon tartva. A kastélyokban levő gyűjtemények azok több évszázadon át lettek felhalmozva, gyakorlatilag örökségek, házasságok után cseréltek gazdát, vagy kerültek új gazdához. 47-ben, amikor elkezdik az államosítás,
Úgy tűnik, hogy már akkor van egy tudatos műkincsrablás. Sokszor, mint a családot kiköltöztetik, rá napokra érkezik meg az úgynevezett leltározó bizottság az elvtársi vagy a néptanácstól. És hát az alatt a 3-4 nap alatt sokszor megy a szabadrablás, rosszabb esetben a pusztítás. Sajnos fogalmunk nincs egyelőre arról sem, hogy mennyi az elpusztult és mennyi a szétlopott műkincs. Van egy-egy eset, amikor a család nagyon öntudatosan állt hozzá, és próbálja visszaszerezni és feltérképezni, hogy mi is volt ott. Az egyik ilyen a keresdi Bethlen kastély, ahol ugye elsősorban Bethlen Anikó grófnőnek a munkássága révén előkerültek a 47-ben készített leltárak, hogy mi az, amit az állam elkobzott tulajdonképpen. 2000 kötetes könyvtárról is beszélünk, rengeteg festmény, bútor, szőnyeg. Most egy része visszakerült a család tulajdonába, bekerültek a különféle múzeumokba a gyűjtemények. Az öngyűjtő szenvedélye mögött ez a cél lebeg, hogy ön múzeumot hozzon majd ezeknek a itt most fölhalmozott tárgyaknak létre? Persze. Tehát ezért is kezdett gyűjteni? Hát igen, amit tudtam. Mert ehhez pénz kell. És ismerettség is kell. És ön honnan sajátította ezeket a szakmai fogásokat? Örökölte. Na ez már, akiket így kioktatott apám, mert ő is örökölte, és még látott is dolgokat. Azoknak lett autójuk, és azok nem adták nekem vissza, amit apámtól tanultak. Van egy pár nagyon szép középkori lakat. A töredékgyűjtemények, amelyek végül bekerülnek ilyen vagy olyan módon az állami intézményekbe, és ott általában nem mondom azt, hogy nagyon mostoha sorsuk, de nem is fordul sokkal jobbra, tehát elhanyagolják. Van egyfajta ellenszem, hogy ez bezzeg, ez a csúnya, elnyomó magyar nemességnek a hagyatéka. Van annyi becsület, hogy nem pusztítjuk, de nem is próbáljuk segíteni, tehát mi az elmúlt 10 évben, úgy tetszik, rengeteg ilyen műtárgyat restauráltunk, hiszen ezek nagyon elhanyagolt állapotban voltak. Ezek az állami intézmények, múzeumok nagyon sokáig a pártpropaganda eszközeként szolgáltak, és nem szakmai fórumokként. Az ott alkalmazott személyek között nem volt restaurátor, tehát sokszor 40 évig rá sem nézett nem ugye egy restaurátor, de egy konzervátor sem, hogy megfelelő körülmények mellett van egy tárolva egy műtárgy. Festményeknek is ugyanúgy megvan a sorsa, mint az embereknek. Sokadik olyan festményzel állunk szembe, ami a 20. század érdekes fordulatait átélte, amúgy 17. századi, nagyon jó kvalitású észak-olasz festőműve. A háború alatt, vagy közvetlenül után a kitelepítés környékén állítólag ellopták, illetve biztos, de az is lehet, csak megtalálták, ez a nézőpont kérdése. Jelentkezett a megtaláló, hogy ő 3 kg zsírért visszahozza, és végül is visszakerült Mikesékhez, megmenekült. Budai műtermében keressük fel Szentkirályi Miklóst, a legnagyobb magyar restaurátorok egyikét, festőművészt. Egy visszaperelt háromszéki kúria az uzoni Mikes udvarház kalandos sorsú kincsét állítja helyre, Mikes Borbála grófnő felkérésére. Csodák csodája, hogy a festmény túlélte a 20. századot. Mondtam, hogy én örömmel restaurálom, és adok még egy kiló zsírt is, hogyha szükséges. Meggyőző, hogy visszaáll a színvilág, fényárnyék hatás. Időben cselekedni és olyan állapotba hozni, amelyik elfelejtett értékeket és elfelejtett alkotásokat hoz ismét helyzetbe. Azt hívom én inkább műemlék és műtárgyvédelemnek.
Szentkirály Miklós nem véletlenül lett értékmentő. Ugyanis végigélte azt az értékpusztítást, amelyet az általa restaurált festmények is. Ő maga is főnemesi família sarja, Észak-Erdély utolsó kormánybiztosának, Bethlen Bélának az unokája. Az ő családjának is kijutott a vesszőfutásból. 49, akkor volt a kitelepítés. Arra emlékszem, lószekérrel mentünk, egy kucsmás ember, meg apám jött a szekér mellett, mi 3-an voltunk gyerekek, meg anyám, bekísértek Vásárhelyre. 2 rendőr, ilyen puskával, csak egy szoba jutott 6-unknak. Marosvásárhelyen, ahol felnőttem, nagyon sok olyan tulajdonos volt, ahol tulajdonképpen pincébe, padláson vagy sehol laktak, és a féltett kincseit, emlékeiket tartogattak. Aztán származása miatt kicsapták a gimnáziumból. Olyan dolgokat tanultam meg később, mint gyári munkás. Megtanultunk olyan munkafegyelmet és olyan egymás iránti megbecsülést is, nem csak a szociális érzékenységet is, hanem probléma megoldásnál ez nagyon fontos volt. A restaurálás pedig nem mesterség, ez nem egy szakma, ez 1000-féle szakma. Az 1990 utáni Románia tulajdonképpen egy óriási nyitás volt a műkincsrablás fele, hiszen míg az 50-es, 60-as, 70-es években az ellopott műkincsek inkább a belföldi övezetbe cseréltek gazdát, a kivitel a szigorú határőrzés miatt elég nehézkes volt. 90 után jött egy olyan, most már számomra érthető törvény, ami felszámolt a műtárgyvédelemnek a törvényét, tehát magyarán megszűnt az örökségvédelmi törvény Romániába, és 1997-ig nem is született új. Na most ez alatt a 7 év alatt ment a szabad rablás, ami gyakorlatilag kiürítette az erdélyi magángyűjteményeket, illetve családi gyűjteményeket, és hát ugye egész profi kereskedő csapatok voltak rászerveződve, akik lejártak szinte minden falvat az utolsó házig, és próbáltak összevásárolni, ami eladó volt. Hát ez egy óriási veszteség az erdélyi anyagi kultúra szempontjából. Nagyon sok Magyarországra került, de nagyon sok tudomásom szerint Olaszország, Németország, Belgium, tehát gyakorlatilag az európai műkincsgyűjteményeket részben feltöltötték az erdélyi műkincsekkel. Sajnos addig renoválták, hogy minden eltűnt. Azt mondják, hogy az 1900-as évek vége feléig megvoltak az ajtótokok, az ajtó nyílói, ablakok. De például megmaradt ez a régi csigalépcső. Érdemes megnézni, fészkivel van faragva, minden lépcsőfok egyik tölgyfalapból, történészek szerint is eredeti, tehát 1600-as évekből itt jönnek-mennek rajta az emberek, és hát használható. Ugye a 97-es periódusig megszületett a műtárgyvédelmi és az örökségvédelmi törvény, nagyon sok közintézményből történtek lopások. Kicseréltek műtárgyakat, vagy akár egyszerűen eltüntették. Tehát ez egy legalább akkora pusztítást okozott, mint a 47-es államosítás. Csak ugye egy demokratikus közegről beszélünk, Románia a diktatúra után nem volt egyáltalán felkészülve ezeknek a kezelésére, és ugye hát ezt jól szervezett profi bandák ezt nagyon jól kihasználták, főleg nyugati kereskedőtársaságok tudták erre lecsapni, hiszen tőkeerős volt, és gyorsan tudtak közbelépni. Sajnos a korabeli kastélyok gyűjteményének nincs egy leltára általában. Néhány archívfotóról próbálunk azonosítani tárgyakat, és esetenként sikerül is, meg esetenként megtaláljuk, és a műkincspiacon még megvesszük. De ugye az, ami Nyugat-Európába távozott, ott már nagyon kicsi az esély, hogy valahol ezeket nem csak hogy visszavásolni, de maga azt, hogy azonosítani, hogy honnan is kerültek ki és hova, melyik kastélyból, melyik családnak volt a hagyatéka, és mi lett ennek a sorsa. Hát sajnos most ez egy új fejezet kezdődik, vagy hál' Istennek megpróbáljuk újjáépíteni, ugye, amit a 20. század több száz év hagyományát, kultúráját úgymond felemésztette egy picit. Hogy mi mindent emésztett föl a 20. század. Bíró József művészettörténész a két világháború között még felmérhette Erdély főúri otthonait, és talán utoljára láthatta a nagy gyűjteményeket. Így írt.
Erdélyi kastély. Mi mindent fedek két szó. A kastély, mint kiváltságos életforma nyújtja az élet minden kényelmét, örömét, szépségét, a művészet kincseiben való gyönyörködést, magasabb rendű szellemi életet, s együttélést a múlttal, a történelemmel, az ősökkel, amely az utódokat noblesse oblige kötelezi. A fosztogatások mindezt megsemmisítették. Koronkán Erdély legszebb főúri magánkönyvtárát. Marosvécsen az egyedülálló trófeákat. Gernyeszegen Teleki Domokos magánmúzeumát. Utóbbi töredékeit láttuk most a Marosvásárhelyi Múzeumban. A 40-es évek államosítást annyira szétlopkodják, hogy a hírek szerint még az 50-es évek ócska piacain lehetett vásárolni. A Teleki Domokos műkincs gyűjteményéből, akár az éremgyűjteményéből is meg lehetett szép darabokat megvenni. A 90-es évekre ezek eltűnnek. Az is csoda, ennyire megmaradt, tehát ez mondtam, az 1900-as évek végén még az állam kezén volt az épület, amikor elkezdték az épület rehabilitálását, például ide beöntötték ezt a szép beton lépcsőt, ami akár a kommunista idők építkezési stílusának is ugye az ékes bizonyítványa lehet. Az ember megnézi ezt a lépcső feljáratot, akkor nem gondolja azt, hogy a reneszánsz kastélyban van, de hát most ez van, ennek kell örvendjünk. Ez a tornác, a várfalnak a tornáca. A betlen lányok mesélték, hogy milyen jókat tudtak itt annak idején szaladgálni. Hát sajnos ugye egész kis fiatalok voltak, amikor elvette a családtól az állam az épületet, de legalább ha értékesen használta volna, akkor én nem is szólnék semmit. De sajnos hát bőrcserzőműhelyt, meg mindenféle butaságot működtetett ebbe a kastélyba, és ebből kifolyólag hát ilyen állapotra jutott. Ahhoz viszonyítva most már egy előbbre haladott, jobb állapot van, hál' Istennek. Mit jelentett számunkra az arisztokrácia? Hát nekünk nem az arisztokrácia jelentett, hanem az élet, az élés, a sok-sok ember fenntartása. Hozzánk jöttek az emberek szolgálni, és anyám, hogy orvos volt, az egész falut doktorolta. Apám nagyon jó gazdamérnök volt, pont úgy élt, mint a falusiak, amikor ki kellett menjen a tanyára, pont úgy ette a poliszkát, és hogy apánk borzasztó szigorú volt, és mezitláb kellett járni, azért, hogy a talpunk minden erősödjön, kellett őrizni a kicsi állatokat, sokat-sokat kellett dolgozni. Nem arisztokratákra neveltek, hanem munkára, és nagyon-nagyon sok ismeretre. És apám, azt hiszem, hogy nagyon valaki volt. Gróf Bethlen Gábor valóban nagyon valaki volt. Az Erdélyi Gazdasági Egyesület titkáraként szervezte a magyar gazdákat a két háború közötti Erdélyben, járta a falvakat és népművelő előadásokat tartott, miközben a román állam megfosztotta birtokai jelentős részétől az 1921-es agrárreformmal. Az utolsó Keresdi grófot 1949 után a nép nevében irányították egy marosvásárhelyi deszkatelepre segédmunkásnak. Na jó. Aztán tudtunk mindig disznót ölni, 49-ig, amikor aztán mindent elvettek. A disznóvágás itt nálunk az azt jelentette, hogy tudunk élni. De a második földreform alkalmával, vagyis 45-ben össze-vissza 50 hektárt egy kúriának is, és egy kastélynak is. Mondjuk egy kúriát vagy nagy nehezen el lehet látni 50 hektárból, de egy kastélyt lehetetlen. Már a személyzet eltartása is tiszta művészet. 1949-ben azonban már létezni is művészet volt. Az arisztokratákat a kastélyokból a pincelakások lágerek mélyére űzték. Eközben a megbénult Bethlen Anikó próbált visszatalálni az életbe. Anyám elvitt Szebenbe. Ott volt egy úgynevezett rekuperációs kórház.
2 évig voltam ott. Anyám 2-szer tudott eljönni oda. Mi ilyen kényszer lakhelyesek voltunk. Ott megismerkedtem rengeteg Romániából oda került, mozgássérült el. Volt ott sok cigány, volt sok román, sok szász, sok az ország déli részéről való, és azok között voltak, akik mondták, hogy itt ezek a magyarok, azok takarodjanak innét, csak zavarják Romániát. És a román nyelvnek különböző álfajait és különböző dialektusait is megismertem. Nagyon érdekes volt. Nagyon érdekes volt. Ugye a Szent Ferenc Alapítvány nagyon sok önkéntes fogad, és hát egy olyan központot szeretnénk létrehozni, ahol ezeket az önkénteseket egyfelől fogadni is tudnánk, fel is tudnánk készíteni a munkára, és azt is szeretnénk, hogyha nem csak a Szent Ferenc Alapítvány házaihoz, hanem többi házakhoz is felkészítsük arra, hogy ők társadalmi szeretetből vállalt szolgálatot, feladatokat vállaljanak. Ugye a Szent Ferenc Alapítvány a tanulmányi célokra meg tudja menteni ezt az épületet, akkor közkincsé lesz, mert bárki meglátogathatja, bárki eljöhet ide. Hogyha ugye a család, ugye sokan tanácsolták nekik, értékesítette volna ezt az épületet, hát akkor lezárták volna, és akkor talán 1-2 család, vagy hát ilyen elitklub, hát hogy mondjam, használhatta volna. Adná az Isten, hogy tényleg minél nagyobb merítésben népünk számára hát elérhető legyen. Ehhez kérem az önök közbenjárását, segítségét, imáját. A katasztrófa turizmus központja lett Szászveresmart 2016. februárjában. Az Országút szélén álló középkori erődtemplomban éppen 9 órát harangoztak. Bibliai pillanat lehetett. A 3. kondulásra szörnyű robajjal összeomlott a torony. Betérünk a Szászföld és a Székelyföld peremén álló faluba, hogy lássuk az elrettentő példát, mi lehet a következménye annak, ha eltűnik a templom használó gyülekezet, és egy épület többé már nem tölti be feladatát. Ha Szászveresmart ma nem csak nevében Szász, akkor lett volna, aki megvédi a falakat, amelyeket Jerikó harsonái helyett az évtizedes kamionforgalom rezgései rendítettek meg. A gazdátlanná vált épített örökséget egész Erdélyben ez a veszély fenyegeti, így a kastélyokat is. Az erdélyi műemlékeken belül a kastélyok helyzete a legdrámaibb, a legproblematikusabb szegmens a műemlék együtteseken belül, aminek a helyzete megoldatlan, és aminek az állapota a legtöbbet romlott az utóbbi 25 évben. Kis Lóránt restaurátorral egy legalább ennyire problematikus Szászegyháznál találkozunk. A fületelki erődtemplomnál, amelyet közveszélyesnek nyilvánítottak, mondván tornya a szomszédos iskolára dőlhet. Gyülekezet persze itt sincs már. Arra gondoltuk, hogy a 14. századi templomot azért lebontani, az egy kicsit ilyen apokaliptikus. Végül is 3-4 év munkája alatt sikerült a templomot befedni, újra felújítani a tetőszerkezetet, a kapubástyát befedni. A restauráló központot szeretnénk
csinálni, egy olyan központot, ahol nem csak restaurálást lehet gyakorlati képzésként elsajátítani vagy tanulni, hanem a restauráláshoz kötődő hagyományos mesterségeket, kőműves munka, ácsmunka, asztalos munka. A fületelki templom tehát megmenekülhet a Százveres Martival szemben, mert feladatot és gazdát kap, de a gazdátlan kastélyok a legkiszolgáltatottabbak. Ennek oka a romániai visszaszolgáltatás. Ezek általában hosszas peres folyamatok. Nyilván amíg egy ilyen senki földje vagy senki tulajdona állapot áll fenn, addig egyik tulajdonos sem igazán tud vagy akar törődni, vagy befektetni az épülettel. Sok esetben a visszaadott épületeket úgy adják vissza, hogy még a villanykábeleket is kitépik, tehát egy használhatatlan romot kapnak vissza a tulajdonosok. Milyen rengeteg pénzünk van. És abból a rengeteg pénzből meg tudtuk csinálni a villany visszaszerelését. Óriási kár volt, hogy manzárdot építettek, mert kétszer csináltak valami restaurálást, és azáltal megszüntették a kéményeket, és nincs csatorna. És akkor kellett csatornát tétetni. A legtöbb esetben a tulajdonosoknak nincs meg az anyagi lehetősége, potenciálja, hogy egy ilyen jellegű egy műemléket szakszerűen rendbe tartson, felújítson. Ugye fontos probléma lesz, hogy mit csinálunk a visszaszolgáltatott épületekkel. A nemesi családok leszármazottjai legtöbb esetben el vannak szegényedve, életükben nem végeztek birtokgazdálkodást, és hát azok a birtokok, amiket visszakaptak, töredéke méretében azoknak a birtokoknak, amivel az a kastély el volt tartva. Tehát ez egy olyan igazi kihívás elé állítja őket, hogy most zsonglőrködni, hogyan felújítani, hogyan fenntartani, ez az első kérdés. Elindul a kapkodása, a különböző pályázatok, meg lehetőségek, meg koldulás, kalapolás. Nagyjából ez az erdélyi kastélyok keresztmetszete. A legszomorúbb az, hogy a utóbbi 25 év sokkal, de sokkal több kárt tett a kastélyokban, mint az előző 50-60 év kommunizmus. Akkor van hátul a kertbe egy kicsi ház. 2 volt, az egyiket a román pap lebontotta azért, hogy ott legyen román temető. A kicsi házba cigányok költöztek be, önkényesen. Tehát 750 méter kerítés. És akkor láttuk, hogy nekünk a mi erőnkből többre nem telik, valahogy megrendeztük, hogy újra fették az egészet. Ennyit el lett tőlünk, és akkor Ágnes testvérem és Éva testvérem azt mondták, hogy próbáljuk meg Bőte Csabával megbeszélni azt, hogy vegye át ő. És akkor az úgy van, hogy ő javít rajta, amit lehet. Aláírtuk a szerződést, Istennek legyen hálam, tehát most már 2014-től 50 évig Szent Ferenc Alapítvány gondoskodik, vagy törődhet ezzel a igen-igen értékes műemléképülettel. Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Mielőtt kapavágást is végeznénk, kérjük Isten áldását terveinkre, álmainkra. Itt van Betlen Anikónén is. De másfelől örvendek annak is, itt vannak ezek az apró gyerekek. Holnap, a jövő. Nézzünk magunkba, a Szent Mise elején csendesedjünk el, hogy vajon mennyire vállaljuk fel múlt
és a jövő közt ezt a kapocs szerepét, értékeket át tudunk venni őseinktől, hogy gyermekeinknek továbbadjuk. Múltkor, amikor itt voltunk, Ágnes asszony elhozta az ő 8 éves kis unokáját, ölbevettem, megpusziltam. Azt mondtam, 50 év múlva, 58 éves leszel, majd visszaadok egy kulcsot. Megkérem szépen, gyűjtsen meg egy kicsit meg a házakat. Kevés egy kicsit. Fúj a szél. Igen. Majd beállunk oda. Jó. Oda föl. Szentséges Istenünk, Úr Jézus szent szíve, békét adj nekünk, békét adj szívünkbe, békét családunknak, békét nemzetünknek, békét a világnak. Ez a motto. Korandi vagyok, ő pedig Bonyhádi ezermester. Ő csinál minden bútorzatot ide a kastélyba, önkéntesen. De itt magyar a faluban nem igen. Nem nagyon van, 4-5 ember. És ők tudnak még magyarul? Vagy? Igen. Na, köszönjük szépen a tájékoztatást. Varga betűkkel értük el Keresd kastélyát, a reneszánsz Bethlen udvarházat, amely a déli Kárpátok lábánál rejtőzködik. Fél évezredes fennállása alatt 1945-ig nem ostromolta ellenséges had. Aztán, amit a fosztogatók meghagytak, azt a romániai műemlékvédelem tette tönkre, de a vár mégis áll, s a 2014-es átvételi ünnep óta lassan megújul. Nem lett belőle Dracula újabb várkastélya, ahogy azt román vállalkozók tervezték, hanem a Békeháza Böjte Csaba vezénylete alatt. Bethlen Anikó reménye beteljesülni látszik. Nagyon remélem, amiket elmondott, az mind meg fog valósulni, és egyre többen fognak jönni, és egyre többen fognak hozzájárulni ehhez a nagyon szép tervhez. Kérem, hogy ne felejtsék el azt, hogy nagyon sok évszázadon keresztül az én felmenőim tudtommal senkinek se ártottak. És gondolom, hogy ezután is csak jó lesz ebben az épületben a tevékenység. Oda etnográfiai múzeumot akarok. Erdélyben legalább 4 féle népség él, és hogy az én gyűjteményemben ilyen is van, olyan is van, amolyan is van. Hosszú éveken keresztül lelkiismeretesen gyűjtötte az árva, mozsaraktól elkezdve vasalókig, tányérokig, meg mindenféle árva dolgot, ami másnak nem kell, azt ő megvásárolta, összegyűjtötte, rendezgette. Amióta itt vagytok, is volt itt cigány. És hát nekik jó, mert így egy kicsi pénz kerül. Sokszor még tanítom is őket dolgokra. De mit tanít nekik például? Hát azt, hogy ismerjék fel, hogyha a nyugaton csinálják ezeket az új régiségeket, nehogy bedőljenek és olyasmiket vegyenek. Legalább 4-en felhívtak, hogy vannak olyan dolgaik, amik úgy érzik egy tömbházlakásban itt-ott nem mutatna olyan jól, hogy hát elhozhatnák ide. Úgyhogy én azt gondolom, hogy amit a történelmi vihara széthordott, hát ha nem is ugyanaz, de valamit össze fog hozni a szeretet és a jóság. Én nekem nem volt honnét pénzt szerezni, mert én óraadásból angol, francia, német, románnak s magyarnak. Egy este, 78-ban jött 3 ismerős cigány, és azt mondták, hogy ők hoztak egy mozsarat, és azt ők ide adják 4000 lejét. És kimentem, és látom, hogy ez Bethlen Kata 1 évvel a halála előtt nyomtatta. 1758-ban. A mozsarat nem hűtötték elég jól. És emiatt meg van repedve, de nem teljesen. Mondtam, hogy sajnos, és az a baj, hogy meg van repedve. Hát én is egy kicsit kell, hogy is mondjam, roncsam a vásár, de ezt a cigányoktól tanultam. Ezt sokat tanultam tőlük, és elmentem. És akkor jön be az én Vilmám, 42 évig volt nálam,
Azt mondja, visszahozták a mozsarat. Kimentem, mondtam, össze-vissza 900 legyen van. Annyi volt egész nyárra összegyűjtve. És akkor ideadták. Ideadták. És itt van. Na, és ezzel megmentettem, ugye, mert különben beöntik. Nem?